Sziasztok! Mi a Banfiumlandi Oktávián Golga Elméleti Liceum 10. osztályos tanulói vagyunk, és a csapatnevünk súlyódásmentesek. A 2026-os MIFIZ versenyre készülvén egy kísérletet szeretnénk bemutatni, mert egy jégnyakláncot fogunk elkészíteni. A kísérlethez szükségünk lesz egy tálkára, 10 Celsius fokos vízre, -10 Celsius fokos jégkockákra, sóra és egy cérnára. Kísérletünk legelső lépése a víz beleöntése a kis tálunkba. Ezután fogjuk a kis jégkocka darabjainkat és a víznek a felszínére helyezzük, amelyek úszni fognak, mivel a jégnek a sűrűsége kisebb, mint a vízé. Ezután sót szórunk a jégkockáknak a felszínére. És legutolsó lépésnek ráhelyezzük a cérna darabot a jégkockáknak a felszínére, és várunk 1-2 percet. Kísérlet megmagyarázása. Amikor sót szórunk a jégre, akkor a jég felülete megolvad, mert a só hatására a kristályos kötések felbomlanak. Mivel olvadáshoz hő szükséges, ez a hő elvonódik a környezettől, így a jég felületén lévő víz rövid időn belül vissza is fagy, és így beleragad a cérna. Ennek segítségével ki tudjuk emelni a cérnát, amin vannak a jégkockák, és sikeresen készítettünk egy jégnyakláncot. Így szépen felemeljük, és íme is a jégnyaklánc.